bemutatta az Együtt Zalaegerszegért Egyesület a 3-as és a 6-os választókerületben induló jelöltjeit. A 3-as választókerületben Selyem Tóth Sándor méreti meg magát. Programjának része a Toldi utcai lakosok parkolási problémájának megoldása, valamint a parkerdő fejlesztése. A parkerdőnek igaz a gazdája voltam közel 10 évig, és ott bizonyos visszafejlődés van. Ugye utcabutorok, kerti butorok, van, ahol túl sokan vannak, van, ahol nagyon elhanyagoltak, tönkrementek, elkorhattak. A másik dolog, ugye ott van egy emléke, egy közkifolyó játszótér mellett, ahol valamikor 15-20 éve csordogált a víz. És a gyerekek, anyukák, turisták, sétálók tudtak vízhez jutni. Manapság ez sajnos nem megy. Az ezzel felvállalja azt, hogy ez besegít a megvalósításban. Gáspár István a 6-os választókerületben indul. Lokálpatriótaként a helyiek érdekeit tartja a legfontosabbnak. A zöldítést és a parkolás rendezését helyezi programja középpontjába. Szeretném megvalósítani azt, hogy a parkolóhelyek a választókörzetben olyanokká váljanak, amelyekbe szívesen megy be az ember, növények, virágok és esetleg szökőkutak lennének benne, valamint ki lenne jelölve az autóknak a helye pontosan, hogy amelyik autó szélesebb, ugye mert régebben keskenyebb autók voltak, mindegyik elférjen, és ha ki van jelölve, akkor ugyanazon a helyen több autó elfér. Az Együtt Zalaegerszegért Egyesület célja, hogy az önkormányzat a vármegyeszékhelyiek terveit és ötleteit valósítsa meg. Ezek közé tartozik például egy nyugdíjas klub megalakítása a belvárosban.